Itt állunk a Tolnai Szent István Katolikus Gimnázium standjánál, és az iskola igazgatóját, Novotné Bán Erzsébetet kérdezem arról, hogy kiket és milyen képzésekkel várnak. Jó napot kívánok! Tolnai Szent István Katolikus Gimnáziumban egy 6 és egy 4 év folyamos osztály indul a következő tanévben is. Ez azt jelenti, hogy a mostani hatodikosok, illetve mostani nyolcadikos általános iskolások jöhetnek hozzánk, és lehetnek nálunk hetedikesek, illetve kilencedikesek. Elsősorban azokat várjuk, akik szeretnének majd érettségi után tovább tanulni, akár egyetemen, iskolán, vagy a felsőoktatási szakképzésben, ami azt jelenti, hogy ez a felsőoktatási szakképzés, ez a 2 éves szakképzés egyben egy lehetőséget nyújt a diákoknak arra, hogy majd egyetemen tanuljanak tovább, hiszen emelt szintű érettségének számít az egyetemi felvételinél. Ezzel most már egyre többen élnek nálunk is, nálunk végzettek közül is. Elsősorban tehát azokat várjuk, akik szeretnének tovább tanulni majd, és lehet, hogy még nem tudják, hogy merre, nem tudják, hogy mik szeretnének lenni. Nem biztos, hogy mindenki el tudja dönteni 14 éves korában, hogy milyen szakmát vagy hivatást szeretne választani. A gimnázium és az érettségére lehetőséget ad, hogy megtanuljanak tanulni, megtanuljanak egy idegen nyelvet középszinten, tehát kínáljuk a hozzánk jelentkezőknek, hogy heti 5 órában tanulják az első idegen nyelvet, és 11. év végén előrehozott érettségit tegyenek, majd 12. megpróbálhatják az emelt szintű érettségit, és ha ez jól sikerül, már megvan egy középfokú nyelvvizsga. Megpróbáljuk felkészíteni a diákokat az emelt szintű érettségére is, hiszen ez a továbbtanulásnak lesz majd egy feltétele. Nagyon sok pályaorientációs foglalkozást, karriertanácsadást tartunk szakemberek segítségével természetesen. Az erdélyi iskola is vonzó lehet azoknak, akik mondjuk a természet iránt érdeklődnek, de nagyon sok olyan kis csoportos kirándulást, érdeklődési körök szerint szerveződő kis csoportos kirándulást szervezünk. Audi gyárba, egyetemekre, Kaposvári Egyetemmel van ilyen kapcsolatunk, Pécsi Egyetemmel, ahol esetleg egy tanszéket megismerhetnek, az ő tevékenységüket, és így közelebb kerülhetnek ahhoz, hogy el tudják dönteni, mik szeretnének lenni. A diákok... A diák önkormányzat is szervez olyan bensőséges, érdekes programokat, ami egy picit élénkíti az iskolai életet. Kicsit más szemszögből is megismerhetik egymást ezeken a programokon, és megpróbáljuk egy picit személyesebbé tenni a kapcsolatot diákok, tanárok, szülők között, családi nappal, illetve olyan karácsony előtti projekttel, ami picit közelebb hozhatja a diákokat, szülőket, tanárokat egymáshoz, és ez is elősegítheti azt, hogy a diákok picit motiváltabban, nagyobb kedvel tudjanak tanulni, illetve meg tudják tanulni, úgymond azokat a kompetenciákat, amelyek majd a későbbi munkába álláshoz szükségesek. Ha valakinek az érdeklődését felkeltette Tolnai Gimnázium, akkor szeretettel várjuk jövő hétvégén, illetve a következő hétvégén pénteken, tehát november 22-én és november 29-én pénteken, nyílt napjainkon benézhetnek az iskola életébe egy picit, órákra mehetnek be, illetve a kérdéseikre választ kaphatnak. Ha esetleg szülők nem tudnak munkanapon jönni, szeretettel várjuk őket következő szombaton, tehát 23-án, és 30-án, ahol szintén körbevezetjük az iskolában őket, és tájékoztatjuk a leglényegesebb dolgokról. Igazgatónő, nagyon szépen köszönjük a segítséget!